Mondjátok, hogy Na, nem... sziasztok! Egy kicsit technikai problémák voltak. Manó most van nőgyógyásznál, nem ér rá. Anyádat azt a kicsit. Most készül, elnézést, mert még beszél velem. Elnézést, csak én most leléptem. Találtam egy chestet, fiúk! Mit? Mit találtál? 2 lávát. Jó van. Öcsém, de várj. Én ezt nem értem. Nem olyan. Várjál. Jó, mindegy, hagyjuk a fasz. Kell csinálni majd Flint and Steel-t. De figyeljetek! Miért vannak rajta chestek? Na, homokos vagy. Anyád az. Jó, bazd meg, hogy osztom kő! És jelenti, bazd meg. És minden. Ja, vagy Alex. Te jelentetted Bazd meg, nekem. és ének fizettem. Ja, beszéltek, tényleg. Jó van. Ja, mindjárt jövök, várjatok egy perc. Oké, van 3 cobblestone-unk. Yeah! Cobblestone. Obsidian. Én nem szorik bele a kávéztóba. Kéne egy monster trap. Oké, már is csinálom. Nappalodik. Van meg eltört a csákányom. Adja a másik! Tessék itt egy gyémántcsákány. Nehogy elcsezd. Most teszem el izére. F5-ös nézetből csinálom az egészet. Jó anyád, és beleestem. Na, van, hoppá. Magától kijött. Nem, én szedtem ki véletlenül. Na akkor csinálunk egy... Akkor én most elkezdek ásni. Csinálok egy... Ezért kiszedhetnéd Mit? chestet. Miért? Na, visszajöttem. Itt fölösleges. Ó, gyors volt? Itt is egy chest! És újabb Jó, láva. várjatok egy picit. Találtam megint lávát. Basszus, beleestem a vízbe. Ugye tudod, hogy ez itt nem azért van, hogy a növényeidet... Ezt az obsidian szed ki. Nálad van egy gyémántcsákány. Na, visszajöttem ismét. Nem hiányoztál. Nem, ha. Anyádat. Már csak hülyeskedtem. Én nem. Már mondjuk igaz, Anyádat, nem? Alex. Akkor azt mondom, anyádat, Alex. Ja, amit az amnéziában az Alexander. Anyádat, Alexander. Ja. Most már azért van, hogy a növényeimet termesztem rajta, és befogott. Nem azért. Azok is jól nőnek rajta, úgyhogy... Várjatok, mindjárt megyek be. Kiszedtél a másik chestet is? Ja. Ja, mindent kiszedtem. Akkor én elkezdem csinálni itt a... Hoppá! This is failed. Na. Mit csinálsz? Az Sparta! Ha nem mersz spártázni, akkor... Inkább ne spártázni. Nem tudod, mit csinálja. Várjatok. Figyelj! Lások még egy kis Te, földet. várj, ne! Akkor odaadom az ásóimat. Van egy föld, van egy földásom. Tessék. Van egy faásom. Kinőtt egy fa. Az meg. Hol? Ja. Miért ilyen halk nekem az izé? Nem lehet, hogy le van halkítva. Várja meg, ez nem a... Jézusom, de halk. 10%-on volt. Berakom újra ezt a CD-t, mert lejárt. Pillanat és mindjárt jövök, csak valamit csinálok. Na azért. Csak én a Skype beállítást végeztem. Na akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, Ismét? Az a negyedik. 21, Halló, Isten, már nincs semmi dolgom. 25, Értitek? 26, Értitek? Dolgom? 29, 30, és ez pont 30 blokkos. This is Minecraft! This is Vizipap. Yes, this is Dizzypap. Szélpap. Szélpap, Vizipap. Dizzypap. Levegőpap. Csináljatok egy ilyen kerítéskaput, vagy milyen neve annak? Csináljatok. Mindig megy a videó egyébként. Persze. Mit csináljak? Ilyen kerítéses kaput azért. Várjatok. Az Alex majd csinál, mert egy buziget lehet a rasszista buzi. Tudod, mit jelent az, hogy rasszista? Nem A vagy falgyűlölő. De mindig megkér? Hát de, hogyha... De miért lennék én rasszista? Arra adj egy gyokot. Reméljük nem vagy az. Akkor miért mondod? Nincs értelme a Megtanultam a mondataidnak. német házon. Kiszedem ezt az izét is. Oké, kész van az állatos üzés. Bazd meg! Állatos üzés, bazd meg! Miért van nálam egy vas? Mert hülye vagy. Hát akkor ott azt kell csinálni, hogy... Most csináltok itt, bazd meg! Jaj, bazd meg! Ne ásd már ki, te vagy! Mi kreatívba vagy? Bocsánat, kedves nézőim, csak kreatívan vagyok. Bocsánat. Ez de bocsánat. Biztos, hogy véletlen? Jó van, nem vettem észre. És te spawnolnak állatok, azt mondod. Hát majd, hogyha lesz fű. De ilyen, hogy mindegy. De mi az Isten? Ja, felfedezed a mappot. Az egész hát felfedezheted. Várjatok, az mennyi blokknál van? 30 Úristen, meg kettő. Na több. És addig mit csináljak? Bazd meg! Ja, Jézusom! Hasznosítsad magad és ne lökjél telet, hülye! Szerintem a vízlök az le. Nem, a Manó meglök a csátot. Nem szerezhetnék ki a vizet. Nem tudom. Kristóf, tedd már vissza! Hasznosítsad már magad, te soha nem tudsz semmit csinálni az ilyen mapokon. Te is ássál, Manó, itt egy kőásó, tessék. Adjál már, bazd meg! Hát miért nem tudsz csinálni? Itt is egy chest. Tudod hasznosítani magad. Gyémánt páncélzott! És ne abba a sorba. Thank you very much. Thank you. Katta mellém. Basszus! Nem akarok szétégni. Ja, amúgy baszó, hogy megöltél. Találtam egy enchantos gyémánt kardot. Élesség 3, mi? 3. Spotizott nacit nem találtam, vagy mi? Spotizott nácit. Enchantot adrágnak hívják. Azt ad, jaj, bazd meg fejét alába. Azt ad, ide meskül nekem, és nagy szeretetőben. Van gyémánt páncélzott a közében. De nem szeretem. Add ide, mi az? Add oda a legszarabb Nincs is páncélt. nálam semmi. Ja, sisak, az a potizott. Milyen potizott? Spotizott. Mi a potizod? Mi a Itt egy disznó spawner. Azok a kis palackok, azok a potik, te okos. Nem mondott, te hülye gyerek. Akkor miért Akkor potik? enchantolt. Itt is egy. Az fejlesztett páncél. Magyarul. Magyarul játszunk, akkor legalább nevezzük. Varázs. Van rajta ilyen varázs. Gyerekek, mennyit sem. Fölveszem a gyémánt páncélt. Itt is egy chest is újabb láva. Nekem jó a reagálásom, nem úgy, mint neked, Manó. Éleség is kifosztás gyémánt kardió van. Alex, kérem a gyémánt csákányt. Vagy. Ez még egy mély alacsony. Ez még egy mély. Mi van? Berakom. Okay, rakjad be az obszidian. 6 darab van. 6. 8. Az 6 meg 8.
Akkor még lesz, elvileg lesz még 2 lába, vagy 2 obszidian. Megpróbálom összerakni. Oké, kezd el akkor. Hol kezdjem el? Itt a lenti izénél Én is amennyi földem van. Az úgy kell, hogy 1, 2, Itt egy disznó. Nem mondod! Spónol. Itt egy chest. Nem tudok kinyitni. 1, 2. Van egy bőrcsizma, meg van enchantolva, így, meg 3 gyémánt. Meg még 5 nyilvesz. Passzold azokat a izéket? Nem adom, verek. Kristóf, passzolnád azokat a obszidiánt? Könnyű, Azonnal halljátok az enchantment cipőm, könnyű esésem van. Dobd ide. Nagyon sok rejtett chest van itt, nem? Ráadásul nincsenek is elrejtve nagyon. Kell van akinek ez a szar cipő, mert csak könnyű esésem van 2-esen. Várjatok. Adok gyémánt csizmát érte. Fél életem ment le, hogy 4 blokkot estem. És nem Nekem egyet. kell, ide adod. Nem. Az ennyi. Adod, megöllek. És ezeket a chesteket mit csinál? Nem kéne lebaszni a chesteket innen a rohadt életbe? Hogy 4 legyen. Vigyázz! Ja, az nálam Most azt kéne csinálni. Jaj! Itt is egy chest, láva. Oké, meg 10 obszidian. Ennyi lávát kell. Oké, kész, akkor megcsinálom az Nether portált. This is Minecraft! Igen, itt zombi. Leesett egy húsunk. Nem baj. De Kéne- legalább kifogyhatatlan húsforrásunk van. Meg faforrásunk is van. Na, akkor mindjárt. Anyád, kifolyik a víz! Miért ásodott folyton ki? De nem tudok máshogy fölmenni. Itt a létcsőzetes valami, te nagyon okos. Jó van, nem vettem észre te. Jézusom, 5 milliószor jövök fel rajta, és nem veszed észre. Befejeztem. Van egy Mit csinálhatok véletlenül ill. Nem csináltok még ma ilyen húsgyá, vagy figyeljetek, én vadászok egy picit, ti addig csináltok kemencét, és megsüssük a disznóhúst, és akkor lesz hús. Eddig vadászok. This is Minecraft! Van 2 eddig. Miért van 2 crafting table? Mert én csináltam Mi a egyet. fasz csinálsz? Lebaszta a disznó. Hát mert leugrott. Öngyilkos merénylő. Nyom közben ám a shiftet, le ne essünk. Ennyi 3 hús van. 3 hús. Semmi több. Gyere föl itt. Hozzá kifolyik a víz. Ja nem. A 3 húsunk kinek kell? Nem kaptok. Kéne falni, vagy kisütni. Jól. Én is addig sütök be anyámat azt. Van még 2 kemence. Csináljál, basszus! Mindent tőlünk ér? Ebből Ásót 10 is, kabeztam. kemencét is, mindent tőlünk ér. Én csak még 2 kemencét. Nekem meg a Kristófnak. Meg az Alexandra. Csinálja. Kristóf, van egy kemencénk. És egy csomó chest. Nézze. Na, a tiéd, videónak a vége chest van, között. sziasztok! Parasztok.